Regélő tudomány. Obrusánszky Borbála történész, néprajzkutató a Csodaszarvas nyomában ősi krónikák sorait követve jutott el a szkíták, hunok birodalmi központjának területére. A kutató szerint, aki egyébként Magyarország mongóliai nagykövete, a kulturális hagyományok, a közös múlt megismerése a kapcsolatépítésben is segít, s bár a hun-magyar, illetve mongol rokonsággal kapcsolatban még számtalan tisztázatlan kérdés van, a tudomány fejlődésének köszönhetően, elég csak az archeogenetikára gondolni, egyre több a válasz is. A Magyarságkutató Intézet egyébként korábban együttműködési megállapodást írt alá a Mongol Tudományos Akadémia Régészeti Intézetével egy nagyszabású régészeti projekt elindításáról. Horváth Ágnes beszélgetése. Amikor Mongóliába érkezett, akkor tudta már, hogy a hun birodalom központját fogja ott megtalálni, hogy hun sírokat szeretne ott keresni? Nem gondoltam először még, igaz nagyon vonzott az, hogy megnézem azt, hogy vajon őseink hogyan élhettek. Azt tudtam, hogy lovasok élnek ott, jurtában élnek. Ez jóformán már gyerekkorom óta kísérte. És amikor kimentem tanulni mongol nyelvet, érdekes volt, hogy elmentem a történelem tanszékre, és velük szembe voltak a régészek. És amikor megtudták, hogy magyar vagyok, akkor mindig érdeklődtek, hogy és mit tudok én a hunokról, hogy ugye ők tudták, még Erdély István tanárom révén, hogy ugye a hunoknak ott is nagyon sok emlékük van. És már a végén annyira szégyeltem, hogy nem tudtam válaszolni a kérdésükre, hogy akkor én is elkezdtem beleásni magamat a témába, és akkor tőlük hallottam azt, hogy ők akkor már a 90-es évek közepén nagyon sok hun sírt feltártak, illetve nagyon sokat beazonosítottak. Jelenleg körülbelül 13 000 hun sír van Mongólia területén, és ebből körülbelül 10 helyen találtak ilyen királyi sírt, vagy előkelő sírt. Hogy kell elképzelni, hogy a Mongóliának nagyon nagy területe, sivatagos terület. A hun birodalom idejében milyen lehetett, és hol volt körülbelül a birodalom központja? A birodalom központja valószínűleg ugyanott volt, mint Karakorumban, a későbbi mongol birodalom, tehát Mongólia közepén. Egyébként Kelet-Mongóliába, honnan Dzsingisz Kán és elődjei származnak, ott is nagyon sok hun emlék van, tehát szerintem kizárt dolog az, hogy ők nem tudták volna, hogy kik az őseik. Az Altájban nagyon sok sziklarajz őrződött meg, ott vezettek a kereskedelmi utak a Sejem út felé. Valószínűleg a Góbi nem volt még ennyire elsivatagosodva, hiszen nagyon sok régészeti emlék is található itt. Vannak feliratok, vannak hun katonai ődítmények. Mongóliában is Fehérvár romjait találták meg, igaz? Ez ugye már a történeti Mongólia területén van egy nagy Fehérvár, ami a hunokhoz kapcsolódik, az Ordosz területén. Ugye Kubilai Kánnak a 13. században is volt egy Fehérvár nevű települése, illetve egy Dzsingisz Ida később a 17. század elején szintén épít egy Fehérvár nevű települést. Ez náluk ugye a szakralitásra utal a fehér szín. Amikor megérkezett először Mongóliába, akkor azonnal nyitottságot tapasztalt? Olyan segítőkész, annyira figyelmes emberekkel találkoztam már a legelső utam alkalmából, és amikor mondtam, hogy szeretném tanulmányozni a hunokat, meg a régi történelmet, tehát a dzsingiszidák előtti történelmet, akkor annyira segítőkészek voltak az akadémián, hogy mindjárt elvittek a legjelesebb történész professzorhoz, aki rengeteg könyvvel ellátott engem. Ez hányban volt? 1995-ben, amikor kimentem tanulni, és akkor ez a professzor Dalajnak hívták, ő megengedte azt, hogy használjam a könyvtárát, és kiderült, hogy ez egy olyan kegy volt, amit soha senkinek nem engedett meg. Nekik is nagyon fontos volt, hogy a hun kérdés tisztázódjon. Mit gondolnak a rokonságunkról? Most már ugye tényleg bizonyítás nyert, hogy van kapcsolat. Ők ezt korábban is így érezték, tehát ők jól tudták azt, hogy akik Ázsiában éltek hunok, azok Európába mentek, de ugye nekik nem volt információjuk, nem ismerték nagyon az európai forrásokat, csak annyit tudtak a tudományos közéletből, hogy körülbelül 2000 hasonló szavunk van, nagyon sok hasonló régészeti emlék is van, és hát ugye nagyon sok olyan hagyomány, ami közös a magyarok
oroszoknál és a mongoloknál. Azt mondta, hogy 2000 közös szavunk van? 1873-ban Szentkatolnai Bálint Gábor az akadémia ösztöndíjával kijutott Mongóliába. Ő 1200 szót számolt össze, de hát ennél sokkal több lehet. Például sárga, sarag, kök, tehát kék, kök vagy hüh. Ez a törökben is így van, nem? Igen, de vannak olyan szavak, amik például csak a mongolban és a magyarban van. Például az őjv, a csángók ülünek mondják, a mongolok is ilének. Hittel kapcsolatos kifejezések, például hit szavunk maga is a mongoloknál situgen, a bízik szavunk, bisrich. Amikor itt volt egy konferencia tavaly ősszel, októberben, akkor a mongolokkal összeraktak egy mondatot, hogy a sárga oroszlán kölyke vizet iszik, valami ilyesmi, és akkor sár árszlán guyük, vagy kölyök, osz olcsn. De milyen következtetést lehet ebből levonni? Valójában már Szentkatolnai Bálint Gábor is azt állapította meg, hogy a két nyelv között a közös az a hun lehet. Ugye ez a hivatalos álláspont, hogy az ótörökből vettük át ezeket a szavakat, de hát a türkök azok nem jutottak el csak a 11. századba Európába, és akkor ugye aki harcolt először az oguzokkal, a mai törökök őseivel, az már Szent László király volt. Tehát korábban nem volt közvetlen kapcsolat a türkök, törökök és magyarok között, tehát csak a hun birodalom lehetett az, ahonnan ezt a rengeteg kulturális örökséget hoztuk magunkkal. Kínai krónikákban is, amiket leírnak, nagyon sok olyan szokás, hagyomány, ami a hunokra vonatkozik, az meg van a magyar krónikákban. Például ezek a tisztségviselők neve, például az államszervezet, a vérszerződésnek a jelentősége. Ezeket a hasonlóságokat már a 18. században a magyar történészek egy része megismerte, hiszen volt egy francia misszionárus, de Guin, aki összegyűjtötte a kínai krónikákban hunokra vonatkozó részt, és ezt kiadta francia nyelven Párizsba az 1760-as években, és ekkor döbbentek rá először a magyarok arra, hogy ami ők megőriztek, ami krónikáinkban, mi történeti hagyományunkban van, ez megvan a kínai krónikákban is, és igazából innen kezdődött az a vágy, hogy elmenjünk és megkeressük az őseinket, tehát Kőrösi Csoma is ezért indult valójában el keletre. Obrusánszky Borbála miért indult el keletre? Azt elárulta valahol egy interjúban, hogy egy sámán kiszúrta magának a tömegből valahol hátul, és azt mondta, hogy őt ismerem, mert itt ért előző életében. De hát ezt egészen addig nem tudhatta, amíg nem jutott ehhez a sámánhoz. Édesanyám mesélte, hogy mindig a történelem érdekelt már kiskoromban is. Ismertem a csodaszarvas, nekem az volt a kedvencem, és valahogy mindig is vonzódtam Mongóliába, nem tudom miért. Egyetem alatt volt először a lehetőség, hogy tényleg akkor ki is utazzon? Így van, 1993-ban voltam először Mongóliába, szenzációs volt, tehát nem volt egy idegen ország. Az emberek annyira figyelmesek, annyira kedvesek voltak, hogy ezt el se tudom mondani. Például elmentünk Észak-Mongóliába, és nagyon hideg volt, oda mentem a tűzhöz egy picit melegedni, és egyszer csak jött a sofőrünk, és hozott egy meleg köntöst, és rám terítette, mert látta rajtam, hogy fázom. Tehát úgy figyelik az embert, mire van szüksége, milyen segítségre, meg ez a sámán asszony is egy nagyon érdekes történet volt. Teljesen más az a szertartás, amit ők csinálnak, mint amit ugye sokszor bemutattak a televízióban. Ott inkább arra helyezik a hangsúlyt, hogy dobol, holott nem ez a lényeg, hanem amikor ugye átlényegül a sámán, beleköltözik mondjuk ősök szelleme, aki hozzáfordul segítségének, és semmit nem kell mondani, a sámán magától mondja, hogy annak az embernek mi a baja. Hogyan találkozik ma ez a régi és az új világ ezen a területen? Körülbelül most már 3,3-3,4 millió fő él Mongóliába, elég gyorsan nő a népesség. Kicsit eklektikus a társadalom, vannak sámánok, szerzetesek, üzletemberek, régészek, tehát mindenki éli a saját világát. De nagyon tisztelik azokat az embereket, akik kultúrával foglalkoznak. Ugye nagyon sok ásatást végeznek, sokszor külföldiekkel közösen. Vidéken pedig már egy kicsit ugye a nomád társadalom kezd visszaszorulni, tehát egyre kevesebb
kevesebben foglalkoznak állattartással. Éppen ezt kellene szerintem az elkövetkezendő években egy picit nekik fejleszteni, hogy büszkék legyenek arra, hogy ezek a pásztorok milyen ősi hagyományt őriztek meg. Mit gondol, hogy másfajta szerepe van önnek, mint nagykövetnek? Komolyabb kulturális szerepe van, mint esetleg másnak mondjuk egy európai országban? Mindenképpen, tehát itt nagyon tisztelik a diplomatákat, és ugye ez egy kis felelősséget is ró ránk, tehát amit én mondok, akkor arra odafigyelnek, be tudok nekik segíteni, hogyha el tudom mondani, hogy figyeljenek oda a saját kultúrájuk megőrzésére, el tudom mondani, hogy Magyarországnak milyen jó példái vannak, mivel lehetne az ő kultúrájuk megmentésébe segíteni. Ugye itt a régészet kapcsán is elmondani ezeket a módszereket, amiket itt csinálnak Magyarországon. Tehát szerintem nagyon sok eredményt értünk el, az, hogy jelenleg a nagykövetségek vagy diplomaták közül Magyarország áll az első helyen népszerűségben, azért azt hiszem, hogy ez az elmúlt 2 évnek az eredménye. Tehát nincs olyan hely, ahová ne tudnánk bejutni. A Covid ellenére 58%-kal nőtt az exportunk, ugye a kulturális, tudományos kapcsolatok is nagyon fontosak, illetve, hogy feltettük Magyarországot a térképre. Tehát ha eddig egy üzletember, vagy bármilyen üzleti kapcsolatot kerestek, akkor tudták, hogy van Németország, Franciaország, Olaszország. Most pedig már tudják, hogy van Magyarország, és azt is tudják, hogy miben vagyunk mi jók. Most ugye néhány napot itt tart Magyarországon, de megy is rögtön vissza a Mongóliába? És a nyarat ki szeretném használni, hogy el tudjak menni olyan vidékre, ahol a hunok emlékeit még fel tudom fedezni magamnak. Az Altájban, tehát Nyugat-Mongóliában vannak hun sziklarajzok, hun sírok, illetve bronzkori, szkítakori emlékek, különböző népek ott hagyták az írásaikat. Rovásírás, van szírfelirat, kínai írás, rengetegféle. Azt képzeljük innen, hogy a tél az nagyon fagyos, olyankor nehéz utazni, a nyár az milyen? Ilyenkor milyen ott az időjárás? Kellemes, tehát a hegyek között nincs túl meleg, nincs eső, télen nem szeretnék még egyszer vidékre menni, mert most januárban kipróbáltam, volt, ahol -50 fok volt, az már nagyon kemény. Obrusánszky Borbála történésszel, Magyarország mongóliai nagykövetével, Horváth Ágnes beszélgetett. A hun-avar magyar rokonsággal, illetve a mongóliai feltárások eredményeivel foglalkozik majd pénteken a Regényes Történelem című műsorunk is, itt a Kossuth Rádióban.